Országos átlagban veszteséggel adják a pékek a három legnagyobb mennyiségben forgalmazott terméküket, a fehér kenyeret, a félbarna kenyeret és a vizes zsemlét, derült ki egy friss kutatásból, amelyet az Agrárgazdasági Kutatóintézet végzett. A tavalyi adatok alapján megállapítható, hogy a fehér kenyér kilóján 6, a félbarna kenyeren 23 forint veszteség keletkezik, a vizes zsömlék előállítása pedig átlagban legfeljebb nullszadósnak tekinthető. Ezek a számok a nettó átadási arányokat tükrözik, tehát azt, hogy az élelmiszerkereskedelmi láncok számára ennyivel kevesebbért sikerül értékesíteni a pékárut. Az elemzés a fogyasztó árakat nem vizsgálta, kifejezetten a sütőipar eredményessége volt a fókuszban. Mivel a kenyér kifli zsömmel alapvető élelmiszer, ezért úgy gondolta az Agrárkamara is, hogy ebben mindenképp változás kell bekövetkezni, hiszen nagyon nagy mennyiségben jönnek külföldről különböző termékek, és amelyek ezek a termékek a magyar sütői vállalkozásoknak a rovására jelennek meg a piacon. Az Agrárgazdasági Kutatóintézet egyértelműen most már kimondta, és ezt az Agrárkamara is magáéba tette, hogy változtatni kell ezen, hiszen veszteségesen működő ágazatnak nincsen jövője. A sütőipar közel 20 ezer főt foglalkoztató szakágazat, amelynek megmaradása Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke szerint nemzetbiztonsági kérdés, hiszen egy esetleges ágazati krízis esetén veszélybe kerülhet az alapvető élelmiszerek belföldi forrásból való biztosítása. Mi azt szeretnénk elérni, hogy a megnövekedett önköltségünket azt tudjuk érvényesíteni a sütőipari termékeknek az átadásával kapcsolatosan. Támogatást szeretünk kérünk a Földművelési Minisztériumtól, segítsen valamilyen formában, úgy mint a mezőgazdászoknak például üzemanyag támogatással kapcsolatosan. Nagyon-nagyon fontos kérdés is, a sütőipőnek alapvető problémája az áfa. A PIK Szövetség mintegy 5%-ra szeretné csökkenteni a termék áfáját. Lakatos Tibor elmondta, ezáltal javulna az ágazat helyzete, és a lakosság is több, illetve jobb minőségű pékárut tudna vásárolni.